A bushmannak nem probléma a víz. Az évezredek során hozzászokott a Kalahári sivatag éghajlatához. Így kevés folyadékkal is beéri, és azt is tudja, hol találja meg. Egy apró, száraz gaj nyomra vezeti. Bárki más néhány nap alatt szomjan halna ebben a száraz sivatagban, de a bushman hónapokig is kibírja. Kiás egy gumus gyökeret, amely épp hogy csak nedves. A civilizált embernek bonyolult technikai felszerelésre lenne szüksége, hogy vizet nyerjen belőle, de a bushman sokkal egyszerűbben célt ér. Gyalulni kezdi a gumót, aztán fog egy marék forgácsot, hüvelyik ujját a szája felé fordítja, erősen ökölbe szorítja a kezét, és vár. A babuin majmoknak mindig van titkos víztartalékuk, de senkinek sem árulják el hol. A magalagádi vadásznak azonban, aki portyára indul a Kalahári sivatagba, vizet kell találnia, mert ő nem tud egy gyökérből vizet facsarni, mint a bushman. De megvan a módszere, hogyan jusson vízhez. Ha biztos benne, hogy egy babuin majom látja, először lyukat váj egy óriási hangyavárba. Aztán dinnye magokat szór a lyukba, és jó mélyre besöpri őket, hogy leessenek egy belső üregbe. Ekkor félrehúzódik, tudván, hogy a majom ég a kíváncsiságtól. Közönyösnek mutatkozik, mert azt is tudja, hogy a babuin nem bízik az emberekben, pedig egyre erősebben furdalja az oldalát a kíváncsiság, vajon mi lehet abban a lyukban? Végül nem bírja tovább. Benyúl, belemarkol a magba, és most nem tudja kihúzni a kezét. Ha lenne annyi esze, hogy eleressze a zsákmányt, kiszabadulhatna. De most már késő. A babuin megvan, már csak szóra kell bírni. A vadász tudja, hogy ezen a vidéken kevés a só. A babuin pedig úgy szereti a sót, mint a kisgyerek a cukrot. A só láttán megfeledkezik mindenről, még arról is, hogy nem sokára iszonyú szomjas lesz. Most kezdődik a java. Másnap reggel a vadász megnézi. Hajlandó-e beszélni a fogoly? Úgy látja, a vallatás eredményes volt. Szabadon engedi hát a majmot, tudva, hogy az ilyen szomjasan nem fog törődni vele, hogy kimegy utána a titkos vízlelőhelyre. A vadász ügyet sem vet a barlang szépségeire. Az ő szemében a víz a legszebb.